Sziasztok! Ez a videó egy update lesz, és arra fog hasonlítani igazából. Hát ezeket a képeket amúgy átméten lehet megszerezni. És itt beírjátok azt, hogy gamer, és ott vannak ilyen gamer logó, meg gamer HD, gamer HD-ra, az azt jelenti, hogy HD képek. Szóval nem ilyen, nem tudom, egy 480-szor tudom mi. Amúgy azt a BMW-s képet, azt persze olyan szereztem, közben beírtam azt, hogy driftéskor, hogy vannak ilyenok. De arra nem emlékszem, szóval azt nem tudom így elmondani. Amúgy egy új gépet, és hát kezdjük hogy milyen billentyűzetem van és milyen egerem. Hát a billentyűzet az egy Modecon, nem tudom milyen fajtájú, tavaly vettük, egy éves talán. Nem tudom már, egy éves már van szerintem. Amúgy kéken és pirosan tud világítani. Egy ilyen világítós egerem van, ami elég jó, és jó fogása van. Van előre gomb, visszagomb, és van egy ilyen, hogy DPI, az pontosan nem tudom, hogy mi. De gondolom az azt állíthatja, hogy ne legyen érzékeny. Amúgy a számítógépemről most nem mondanék el mindent, és hát nem mondom direkt soha semmit, de én is szeretnék majd karácsonyra egy új számítógépet. Arról a videó alá majd le fogom írni, hogy mik lesznek benne, milyen alaplap, videókártya, ramok, Winchester, mit tudom én, tápegységű, ilyesmik, szóval az oda lesz írva. Amúgy a Bandicam-mel veszem a felvételt, kíváncsi lennétek rá. Hú, hát volt olyan a Bandicam-nél nekem most, és hát azzal szarakodtam, bocsánat a kis fejezésért, hogy elinduljon, mert volt olyan, hogy nem indult el, volt olyan, hogy nem indult el a felvétel, volt olyan, hogy nem vette a hangot, volt olyan, hogy nem volt kép. Na most ezzel egy 15 percet hülyéskedtem. De az volt a megoldás, hogy a neten és Youtube-on beírtam, hogy Bandicam használta vagy mi, és akkor ott volt egy olyan videó, amiben ennyi volt, és ott kell használni. Ilyen beállítások igazából. Amúgy szerintem már holnap lesz egy ilyen update, vagy ilyen update, vagy ilyen valami, ilyesmi. Mit csinálunk? Hozzálik a szünet. Erre az ugye ahhoz a valami is kéne. Most én amit mondok, hát semmi. Szóval ez nem olyan sok minden. Hát képzeljétek el, azon csodálkoztam, hogy 1 óra alatt, vagy nem, 5 óra alatt 15 megtekintést szereztem, és 0 feliratkozóm van. Amúgy légy iratkozzatok fel a videóra, és a YouTube csatornámra beszélek én már itt össze-vissza, hanem úgy kicsit vállak vagyok, szóval lehet, hogy ez a videó nem lesz most olyan jó, mint az előbb és előző volt. Hát, amúgy a Barney mondta már szerintem az előző videóban, hogy egy Xbox One szeretne. Vagy egy olyan számítógépet, mint én. De nem biztos már nem emlékszem. Ja igen, ezt mondta, és hogy még eldönti, hogy melyiket szeretné. Mert a Xboxon az kicsit drágább, mint ez a számítógép. Úgy tudom, igen, drágább. Mert múltkor néztem, és kicsit drágább azért. Hát ugye van a Fraps, tudom, hogy lesznek olyan kommentek, hogy vagyis hát, hogy mondjam, ajánljátok, hogy ezt használjam, de hát nem szeretném ilyen kommenteket meglátni, mert hogy azt használjam, mert ez nem annyira tetszik. Régen azt használtam, de
annál is volt, hogy nem indult, de mondom elég voltából. Meg az nekem kicsit bonyolultabb igazából. Most kicsit lehet lebénáztok, hogy hát most milyen szák vagyok már. Na mindegy, kicsit ilyen tányosan mondtam. Hát, na. Hát azért nem a Barnival van a videó most, mert ő azt hiszem elment valahova, temetőbe szerintem, nem biztos. Haha, kicsit ilyen epic, mindegy. Amúgy holnap már szerintem lesz egy újabb videó. Ezt nem mondtam. Mondjuk ez már a 10. felvétel, mert már össze-vissza beszéltem benne, hogy mit tudom én, hogy ilyen, most tudod, mint most, hogy így, csak például mondom, hogy írjátok kommentbe, hogy mit tudom én, most aztán átgondoltam, aztán mégsem. Hát jól van, szerintem ez a videó ennyi is tett volna. Hát, sziasztok!